Kedves barátaim, mondhatom, így gondolom. Egy ilyen ünnepség után az embernek elakad a szava, mert zavarban van. Mert nehéz szavakba foglalni azt, amit az ember ilyenkor érez. Ennek számos oka van. Természetes, gondolom, hogy egy ilyen ünnepség 60 esztendő után az ember meghatja. És főleg, ha érzi azt a szeretetet, amely ebből kiárad feléje. Nem is tudja, hogy hogyan köszönje meg. Végig kellene vennie mindenkit, aki ebben részt vett, és akinek a szeretetét érzeztem végig, kezdve a Szent Misétől, amelyet nyilván elő kellett készíteni, amelyen Atya és a minisztránsok és a sekkesztés mind bele szálltak abba, hogy ez a Szent Mise olyan legyen, amilyennek a Jóisten megérdemli, hogy úgy. Aztán folytathatnám mindazokkal, akik részt vettek egyébként ennek az ünnepségnek a megszervezésében. Mindazoknak kell megköszönöm, akik olyan baráti és szép szavakkal méltatták az én 60 esztendőmet. Meg kell köszönöm az ünnepség résztvevői közül az énekeseknek, akik olyan nagyon-nagyon szívhez szóló szövegeket tudtak kiválasztani, ami pont az én esetemre stimmel. És végül meg kell köszönöm a táncosoknak. Amikor ha ifjúnak kellene lennem, akkor valóban visszagondolnék arra az időre, amikor mint cserkész a népi tánccsoportnak voltam én is a tagja, és körülbelül ilyen dolgokat csináltunk. És még van egy kispapkoromban és Innsbruckban a kispapok is ilyen népi táncokat hogy gyakoroltak. És van is egy fényképem erről. És én magyar ruhában, harisnyanadrágban és lajviban le vagyok fényképezve, amikor éppen egy ilyen táncnak a motivumait gyakoroltam. Csak mindezek után valahol az az érzésem, hogy az egész bármennyire számomra is szép, és talán mások számára is az volt, valahol egy tévedésen alapszik. Mert engem állít a középpontban, jó lehet, nem én állok, nem kellene, hogy én álljak a középpontban, mert ez bitorlása lenne annak, amit a Jóisten rajtam keresztül elvégzett. És itt pedig azt kell mondanom, hogy ha végig gondolom, hogy milyen problémái lehettek neki velem, akkor az aztán tényleg teljesítmény. De gratulálni nem nekem kell, hanem neki, hogy ezt sikeresen elintézte úgy, hogy nem lett belőle baj, nem lett belőle baj. Ugye ez valahogy úgy van, hogyha egy szobrász egy szobrot akar létrehozni, és kap csodálatos márványt, akkor nem olyan nagyon nehéz, mert az az ő feladata. De hogyha egy szobrásznak vájút adnak,
és abból kell valamit összeállítani, akkor sokkal nehezebb. És a Jóistennek nem márvány állt a rendelkezésére, amikor velem dolga lett, hanem valósan csak vájú. És ezért meg pláne meg kell köszönni neki különösen. Kedves barátaim, én ha nem veszem természetesen ezt a tévedést, ami rossz néven, mert nekem nagyon jól esik. De ne felejtsük el, hogy a Jóistennek nagyon sok kegyelmet kellett rám pazarolnia, hogy abból, amit az ő segítségével, támogatásával, kegyelmével valamire vittem, valamit talán el tudtam érni, és ezért vagyok igazán hálás. A kegyelem súlyos dolog, de ahhoz, hogy a Jóisten kegyelme rajtam valamit hasson, valamit elérjen, ahhoz tonna számra kellett kegyelmet küldenie nekem. És ezt kérem, hogy valamennyien adjunk ezért hálát, köszönjük meg a Jóistennek szívből, nem erőltetetten, hanem tényleg valóban azért, mert érezzük, hogy ő szeret bennünket. Többet azt hiszem ennél nem kaphatunk. Gondolom már mindenki eléggé éhes, úgyhogy röviden szeretettel meghívunk mindenkit a rövid, szerény agapéra. Jó étvágyat kívánok, és köszönjük, hogy eljöttek. Érezzék jobb magukat, és keressék a lehetőséget, hogy beszélhessenek egy néhány szót az atyának.